fáradtabbak voltunk egyértelműen, viszont a fejbe össze tudtuk rakni annyira dolgokat, hogy fejbe felülmúltuk a fizikai fáradtságot, és ennek köszönhetően ezt a mérkőzést sikeresen le tudtuk hozni. Az első fél idő az nagyon hajtós volt, nagyon oda tették magukat a lányok, tényleg nagyon akartunk, nagyon küzdöttünk. Sajnos a gól az nem jött az első fél időbe, viszont a második fél időre természetesen elfáradtunk, de mint mondtam, fejbe olyan szinten fel tudtuk spanolni egymást, fel tudtuk spanolni a lányokat, hogy tényleg nem számított az, hogy most mi egy nappal ezelőtt mérkőzést játszottunk. Bennünk volt mindenféleképpen a nyerni akarás, és az hogy nekünk tovább kell jutnunk, mert ugye az előző meccsünk 1-1 lett, X lett egy pontunk, és tudtuk, hogy ha ezt nem nyerjük meg, akkor nem tudunk tovább jutni, és mindenkit vitt az akarat, hogy ezt mi megnyerjük, és úgy érzem, hogy ezt nagyon meg is érdemeltük. Középpályán úgy emlékszem, hogy megszereztük a labdát, és beindítottak mélységből, én beindultam, és 10 méterről körülbelül kapuba a helyeztem a labdát. És mi idejöttünk, nekünk van kitűzve magunk elé egy cél, mi a lányokkal ezt kitűztük magunk elé, és mi ezt igenis meg szeretnénk csinálni. Úgy gondolom, hogy nem számít az, hogy most nem számítanak, hát én nem szeretem a statisztikákat, mert minden korosztály más, minden csapat más, máshogy van összerak, a más játékosokkal más mentalitás, és most én ezt úgy érzem, hogy ez a korosztály, ez egy igenis egy nagyon jó mentalitással bíró korosztály, és hogyha ezt tényleg össze tudjuk rakni, akkor úgy érzem, hogy úgy semmi nem állhat az utunkba. Az ír válogatott nagyon, nagyon erőszakos és nagyon gyors, mint a szerb, de én úgy érzem, hogy meg tudjuk nyerni, és ha mindenki oda teszi magát, mint ezen a meccsen, akkor meg lehet. Erősek, gyorsak, erősek, jó felépítési játékosok földön, levegőbe játszanak inkább, de úgy gondolom, hogy ezeket ki tudjuk küszöbölni a mi kis játékunkkal.